nézzük a másik kamera meg ott. Figyelj már. Hol? Ott nézd meg. Két oldalra be vagyunk, figyelj, a följutom. Keményen, tesó. Hát de nem rossz ez. Hát ez nem, nagyon jó. De figyelj, kerítkezni szerintem csak elő kéne. Tessék! Hol vagy, Pupi fej? Menjünk körbe videóztál, mindent körbenéztem, Na, onnan gyerünk. is nézem, már Faszi előbb lefotózott, azt néztem. De engem vagy téged? Hát egyszer ide fotózott. Para portar así ya. Venga, ya vamos, así tú tranquilo, ya vamos. ¿Por qué está portando mal? Portas muy mal. Venga, pues ya vamos, ya está, vamos, ya. Ó, mennyi Zsolt, 15-ször körbe videóztanak fényképeztetni. Megyünk. Érzem, hogy ez is jó megoldás, így beüvegezve egy ilyen kis pont onnan fúj a szél, amúgy az jó, mondani? Várjál, honnan van az uralkodó szélirány? Onnan mi? Ja. Gyere Hugo, vamos! De várjál, erre van pont a déli fekvés, így kb. Mi? Itt van a medence is egyből. Porque para correr y para hacer tontería no está cansado, ¿verdad? Vale, ya vamos. Hát gondolom, mert így, hogy tudod, hogy a gyerek valami bele ne rohanjon, azért van ez zárva. Most ez azért van zárva, mert mindenki a izébe járt nyáron. Az összes itt lakó, akinek nincs medence, ide jártak medencébe. Ja. Meg a Válparájszóban, meg a többi ilyen rezidenciában, ahol van medence. Én is voltam itt medence. De nem szégyelted magad?